Sziasztok! Most én nem szoktam egyelőre címet adni a videóknak, mindig a tartalomból szoktam venni. Most viszont úgy gondoltam, hogy Valentin nap kapcsán az lesz a videó címe, és az lesz a fő kérdés is tulajdonképpen, hogy mire vágyik ez a szeretett személy veletek a Valentin napon. Mi az, amit ő titkon magában remél, hogy veletek kapcsolatosan. De egyébként meg végigkérdezzük, hogy egyébként mi van vele, és hogy mit gondol és hogyan érez, és ugye a végén meg fogom kérdezni, hogy akkor mi az ő vágya, mit szeretne, és mire számíthattok vele ezen a napon, vagy itt legalábbis a következő néhány napban tőle. Jó, akkor hozzá is kezdenénk ehhez a mai videóhoz. És akkor az első szokásos kérdés az, hogy mi van vele, mit lehet tudni az ő jelenlegi állapotáról, mind a lelki állapotára, mind a fizikai környezetére gondolok, a gondolataira, szóval bármi. Ez itt a kérdés most, hogy mit lehet tudni, mi van vele, mit tudhatunk meg, amit megosztanak velünk az energiák. Lássuk, hogy mi az, amit tudhatunk róla. No, hát tulajdonképpen itt be is fejezhetjük a videót, mert hogy itt most éppen azon agyal, és nem túl boldogan, hogy hogyan találkozhatnátok, illetve hogy a találkozásotok az sikerül-e vagy sem, mert elég bizonytalan itt annak a találkozásnak a lehetősége, hogy összejön-e vagy sem, vagy legalábbis ő most így gondolja, így éli meg pillanatnyilag ezt az egészet. Na, itt a szomorúságra még rákérdezünk, akkor, hogy miért, nem is a szomorúságra, a bíróra, miért bizonytalan ő, mi okozza a bizonytalanságát, miért bizonytalan. Elképzelhető, hogy azért bizonytalan, mert lehet, hogy megígérte, vagy lehet, hogy beszéltetek róla, egy találkozásról, egy randiról, egy valami, szóval, hogy valami lesz itt a közeljövőben, de olyan, minthogyha ennek valamilyen akadálya lenne, és kicsi az esélye, hogy ez bekövetkezik, és ez az, ami őt most zavarja, ami felzaklatja, és ami miatt éppen nagyon úgy tűnik, hogy kíván. Na most kérdezzünk rá a találkozásra, hogy mi ez a látogatás. Egyeseknél lehet, hogy a családja előtt nem akarja ezt még felvállalni, azok az akadályok, ott vannak olyan problémák, ami miatt ő fél a veled való találkozástól, de az is lehet, hogy a te családod miatt fél a találkozástól. Lehet, hogy fél attól, hogyha ti találkoztok, akkor mit fognak szólni a te rokonaid, a te gyerekeid esetleg, ha vannak. Tehát, hogy a te családod az hogyan fog viszonyulni hozzá, és hogy lehet, hogy ez is ami őt zavarja most. Na, de akkor megnézzük, hogy milyen gondolatai vannak úgy konkrétan veled, mert ugye eddig nagyjából az ő gondolatvilágát néztük meg, az ő jelenlegi dolgait, de nem volt utalás benne, nem is kérdeztük arra, hogy rád vonatkozik-e, úgyhogy a kérdés most az, hogy ez a szeretett személy hogyan gondolkodik a nézőről, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, mit gondol, ha rágondol, mit gondol, ha rágondol.
Hát én azt hiszem, hogy ezt annyira nem kell magyarázni, hát elképesztően vágyik rád, vágyik arra, hogy ti együtt élvezzétek az együttlétet. Arra is vágyik, hogy ezt mondjuk így előre megbeszéljétek, vagy tervezzetek, viszont lehetséges, hogy ez a beszélgetés, ez akadályokba ütközik. Na megnézzük, mi az a betegség itt, hogy akadály-e, vagy szóval ez nehézség, igen. Talán itt arról lehet szó, hogy ha találkoznátok, akkor nem biztos, hogy olyan nyíltan tudnátok beszélni az ő véleménye szerint, ahogyan azt így most magában inkább elképzeli. Szerinte az akadályozva van, hogy ti őszintén tudjatok erről a témáról egymással beszélni, ha találkoztok. Hát mondjuk ennek lehet több oka is, és azt most én nem részletezem, hogy mi az, ami elvonhatja a figyelmeteket a beszélgetésről egy-egy találkozásnál. Megnézzük, hogy itt az utazás mit jelent. Mi ez az utazás? Lehet, hogy túlságosan nagy jelentőséget tulajdonít ő a hozott családi mintáinak, és az túlságosan mélyen beégett az ő hitrendszerébe, a gondolatvilágába, a lelkébe, és ezek akadályozhatják őt, de az is lehetséges, hogy a te gondolatvilágod és a te hitrendszered az, ami tetszik neki, és erre is vágyik, és talán itt a beszélgetésnél akár erről is szeretne veled beszélni, hogy te hogyan éled meg az életed, a mindennapjaidat, és az egyszerűen tetszik neki. Tehát arra is vágyik, hogy azt szerint éljétek meg ezeket a pillanatokat, ahogy a nő most gondolja. No, megnézzük akkor, hogy hogyan érez irántad. Tehát a kérdés az, hogy ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak, mit érez iránta. Ez a kérdés, hogy mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, mit érez. Hát újra és újra ilyen mágikus vonzódást, kapcsolódást él meg, és azt tapasztalja, hogy magában, hogy ő rá nagyon nagy hatással vagy, viszont vannak olyan körülmények, amelyek őt zavarják. Na megnézzük, ez az ellenség, ez mit jelent? Hát tulajdonképpen ami zavarhatja az egyrészt az, hogy ilyen hatással vagy rá, tehát ez a mágikus hatással, amivel nem tud mit kezdeni, amit időnként próbál magában mindenféle dologgal megmagyarázni, így fejből, de másrészt azt is jelentheti, hogy ő neki az átalakulása, a megváltozás, az átváltozás, amit te okozol benne, az irántad való érzései, azzal nem tud ő azonosulni. Tehát, hogy őt az zavarja, hogy ő nem tud. Nem, vagy úgy értem ezt, hogy ő
nem eléggé tud megváltozni, ahogy szerinte neki át kellene alakulnia. Tehát, hogy ő ott akadályot érez abban, hogy ő nem biztos, hogy eléggé meg tud neked felelni, de csak az ő fejében, az ő érzéseiben létezik, és ez bizony nagyon is mélyen érinti. Megnézzük a betegséget. Mert hogy ugyanakkor meg fél attól is, hogyha ő nem csinál semmit, akkor meg itt nem fejlődik tovább a kapcsolatotok. Tehát, hogy így ő attól is fél, hogy elveszít. Ha ő nem tesz semmit, ha ő nem változik, ha ő nem alakul sehová. Tehát, hogy mint ahogy mondtam, ilyen mágikus erővel hatsz rá, és ez arra ösztönzi őt, hogy ő változzon. És tulajdonképpen minden kapcsolat valamilyen szempontból megváltoztat bennünket, akkor van a probléma, ha nem. Hogyha miután véget ér egy kapcsolat, akkor továbbra is hasonló módon siránkozunk, mondjuk, mint az előző szakításnál, vagy ugyanazokat, vagy a következő párkapcsolat is ugyanolyan nehéz lesz, mert akkor az azt jelenti, hogy nem változtunk semmit, mert, és itt jól látszik, hogy ő érzi ennek a változásnak a kényszerét. Persze az is lehet, hogy most azt is érzi, hogy a pillanatnyi energiák, amikor a videót készítem, olyan energiák vannak, hogy változásra késztet mindenkit. Persze, ha később nézed a videót, nem akkor, amikor ezt elkészítem, akkor is lehetnek számodra aktuálisak ezek az energiák, ugyanis mindenkinél más időpontban következik be. Vannak dolgok, aminek be kell következni, és vannak amik lehetőségek, hogy élünk-e vele. Ezt mondjuk a születési tervünkben ezt rögzítették, és ennek az elősegítésére érkeznek az energiák, amelyek égi szinten támogató energiáknak számítanak, de valójában az emberi megélésünk szempontjából nagyon gyakran nem aznak éljük meg. És ezt szoktam elmondani gyakran a lelki társaknál is, hogy ők nem puszta szeretetet hoznak nekünk, bár az is ott van, de ez inkább égi szeretet sok esetben, mert amikor nagyon durván kapcsolódik hozzánk egy lelkitárs, akkor bizony az lehet nekünk emberi mi voltunkban fájó és sértő is, ugyanakkor pedig ő valamire nagyon rá akar nekünk mutatni. Neki egy ilyen seb van, amit ő érez, hogy azon változtatnia kellene, itt is ez jön ki tulajdonképpen, de nem bír egyenlőre ezen túllendülni, nem bírja ezt egyenlőre begyógyítani magán, viszont érzi, hogy erre szükség lenne, és te ezt az érzést váltod ki belőle, és ki is jöttél, tehát itt mint szerelmes társ. Tehát ez nagyon-nagyon erős nyomás az, amit te így energetikailag gyakorolsz rá. És ez nem is baj, mert mint mondtam, ezért jönnek létre a találkozások, és akkor föltesszük a nagy kérdést, hogy akkor mire vágyik veled kapcsolatosan így a következő néhány napban, egy hétben, különös tekintettel a Valentin napra, hogy van-e valami konkrét vágya, és a néző mire számíthat ettől a szeretett személytől. Most mire vágyik? Mit szeretne? Lássuk.
Hát ettől frappánsabb választ nem is kaphattunk volna, mint hogy arra vágyjuk, hogy találkozzatok, hogy együtt legyetek, hogy örüljetek egymásnak, és hogy fizikálisan és ténylegesen is találkozzatok, mert hogy az utazás az én olvasatomban mindig azt jelenti, hogy tényleg történik közeledés, nem csak gondol rá, nem csak vágyik rá, hanem hogy itt ténylegesen is történjen találkozás, bár a középső lapnak a kevés pénz érkezett, és ez kicsit elszomorít engem is, nem csak őt, mert hogy lehetséges, hogy vagy anyagi akadálya van, vagy pedig valami más, ami megakadályozza, vagy amit ő úgy vél, hogy az megakadályozza ezt a találkozást, és emiatt ő mondjuk hát nem érzi jól magát. Na nézzük itt a kevés pénzt, miért van itt ez az akadály. Sok esetben lehet arról szó, hogy neki mondjuk a munkája miatt a munkáját kellene félretenni, vagy hátrébb sorolni, hogyha veled szeretne találkozni. De arról is lehet szó, hogy egyfajta távolságot kellene leküzdenie ahhoz magában leginkább, hogy ő tudjon közeledni. És mint az előbb is láttuk, hogy ő nem biztos, hogy elég értékesnek tartja magát ahhoz, hogy találkozzon veled, hogy jöjjön, bár mégiscsak, mint az előbb is látszott, hogy mágikus vonzalom van, mágikus vonzalommal vonzódik hozzád. És ez túlságosan erős benne, ez a bizonytalankodás. Na nézzük itt ez egy férfire mit tudhatunk meg. Hát itt azt hiszem, ez nagyon nyilvánvaló, hogy ő bizony, amikor így magába fordul, akkor nagyon is azt monologizálja, tehát megbeszéli magával, hogy milyen nagyon is mélyek az ő érzései, és hogy időről időre rátörnek ezek a mély érzelmek, és jó lenne ennek hangot adni, de hát, és akkor így számtalan okot felsorol a de hát miatt. És nézzük még az utazást, hogy arról mit tudhatunk, hogy lesz-e tényleg közeledés, tud-e, akar-e, fog-e. Mégiscsak jönni akart. Hát nagyon tart a reménytől, tehát nagyon tart attól, hogy ez egy hiú ábránd a részéről, hogyha ő közeledik, és hogy akkor ez így teljesül, amiről ő ábrándozik, mert látható, hogy ő ábrándozik, de fél, tulajdonképpen szerintem attól is fél, hogy teljesül, meg attól is, hogy nem. Olyan mindenféle szempontból bizonytalannak érzem ezt a személyt, viszont kétségtelen, hogy mágikus a vonzerőd az ő irányába. Úgyhogy erre vágyna veled kapcsolatosan, így most ezt látom, hogy ő jönne ezerrel, de itt neki most a saját korlátait kell meghaladnia, amihez égi támogatást kap, ami fáj neki, rosszul éli meg, és hagyni kell ebben az esetben az égi energiákat, hogy kifejtsék a hatásukat, és bizony ez most nem segíti őt, hogyha most itt sajnálgatjuk, hogy szegény milyen nehézségekkel küzd, hanem mindenkinek megvan a maga keresztje, ahogy szokták mondani, és mindenki a sajátját próbálja megcipelni, és azt
azt megoldani, hogy hogyan tudja azt könnyebben vinni. Ez lenne itt az egésznek a konklúziója. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót, és köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat is, ha még nem vagy feliratkozva, és a kommenteket is. A leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, ha bármilyen kérdésetek lenne. A tagságra is fölhívom a figyelmeteket, hogy a tagsággal, az legalacsonyabb szintű tagsággal reklám nélkül, reklámmentesen nézhetek meg minden videót, a következő szinteknél pedig lehetőség van arra, hogy akár egyéni konzultációt is kérjetek tőlem, és ott még a többi, az ingyen vagy a reklámmentes videónézésen kívül egy csomó élő közvetítés és minden más is benne foglaltatik, tehát itt a tagságban megtaláljátok az egyéni videó, vagy az egyéni konzultációs lehetőséget is, a videókészítés lehetőséget is, meg a gyógyítást, az öngyógyítást is, meg a reklámmentes videókat is, úgyhogy ha szeretnél fejlődni, vagy velem konzultálni, akkor erre mind lehetőséged van, és itt nem kell más csinálni, csak a videónál a csatorna logójára logója mellett ott van a csatlakozás, arra rákattintani, és akkor ő megmutatja a különböző tagsági szinteket. Ennyi a dolga, vagy ennyi a dolog vele, és kiválasztani, hogy melyiket szeretnétek. Köszönöm mindannyiótoknak, és szuper jó Valentin napot kívánok! Sziasztok!